Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Választhatok egy paklit, választhatok egy számot. Ennél a jóslásnál most a munkahelyi dolgokat nézzük meg, és az anyagiakat, a pénzügyi ügyeket. Itt választhattok három szám közül, vagy az egyes számot, vagy a kettes számot, vagy a hármas számot. Először megtekintjük a kártyákat az egyes számnál. Ezek a virágos kártyák az én kártyáim. Valaki vigasztalni fog benneteket, ezt mutatja ez a virág. Ha problémátok vannak a munkahelyen, vagy vannak anyagi nehézségeitek. Az is lehet, hogy valaki ad nektek kölcsönt, vagy pénzt, segít benneteket anyagilag. Ez a kártya mutatja a gyógyulást. Az lehet az is, hogy a hivatásotok ezen a területen van, mert van ez a gyógyító erőtök, de az is lehet, hogy valami betegesít benneteket a munkahelyen, vannak pénzügyi dolgok, ami titeket zavar, és itt lesz jobbulás, itt lesz egy gyógyulás. Tehát rendbe teszitek a dolgokat. Ez a virág azt jelenti, hogy jön egy új szerelem. Ez természetesen egy szerelmi kapcsolatra utal. Ez előfordulhat, hogy a párotok segít benneteket a munkahelyen, vagy az anyagiakat illetően, de ez a kártya azt is jelentheti, hogy lesz egy új munkahely, amit ti szerettek, előfordulhat egy párkapcsolat a munkahelyen, de azt is jelenti, hogy ti lelkesen dolgoztok. Szívvel, lélekkel fogjátok ezt a munkát tenni. És most megtekintjük a második számnál lévő képeket. Az első kártya itt arra utal, hogy ne sokat költsetek, hanem legyetek egy kicsit spórolósak, ami a pénzügyi dolgokat illeti. De ha munkáról van szó, ez azt jelenti, hogy valaki átnéz rajtatok, kicsinek tekint titeket, lekicsinyít benneteket, vagy mindig valamit mond és kritizál, akkor is, ha ilyen kicsinyességekről van szó. A második kártya itt arra utal, hogy ti elbúcsúztok. Vagy ettől a munkahelytől, vagy ettől a szituációntól, vagy pedig ettől a személytől. De ne legyetek szomorúak emiatt a búcsú miatt, mert ez a harmadik kártya, ez a növény mutatja azt, hogy az élet útatokon találtok valami újat, ami hozzátok tartozik. Egy új munkahelyet vagy pénzt, mert ennél a jóslásnál a pénzről is szó van. Most megtekintjük a hármas számnál lévő kártyákat. Itt ez az első kártya azt jelenti, hogy valami lelkesít benneteket. A következő kép arra utal, hogy legyen bátorságotok ahhoz, hogy ezen az úton induljatok. És a harmadik kártya mutatja azt,
hogy megvan a reményre, hogy sikeretek legyen, vagy jobbuljanak az anyagi dolgok, és kell, hogy ebben higgyetek, mert ez adja nektek a belső erőt. És ez volt a felvételem, válasz egy számot az anyagiakra és a hivatásra. Köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!